Mutatkozik be, de azt gondolom, hogy talán ez még egy picivel izgalmasabb. Talán egy picivel. Hogy táncol vissza. A kezét kinyitjuk, a szaladát, és 8 másodpercet kell neki jelentőzni. Azt tudom mondani, hogy 8 másodperc az élet ott a fika hátán. És mindjárt szeretnék neki biztatást kérni, nagyon nagy tapsok, és az enyém. És én csak így vagyok itt a pályaszóval. Figyelted, hogy egyik oda volt rajta feküdt, amikor oda ment a bika, akkor is. Igen, megbeszéltük, hogy jövőre a szalomban leszekben, de ugye az közben azért lehet látni, hogy egy borzasztó komoly dolog, és úgy látjuk, hogy Csaba megsérül. Köszönjük szépen, és szeretnék kérni Foltos Sikónak és a Roland Bohózóknak egy óriási nagy tapsot, nem tudom, hogy látták-e, kedves nézőink, hogy amikor a bika visszamegy Csavához, akkor Foltos Sikó a saját testével próbálta megvédeni. Szerintem igen. Ezek azok a pillanatok, amikor egy olyan bika van, aki visszafordul, Gábor, a Bohózók számára. Gábor!